A Dél-Hargita lábánál enyhébbek a telek, mint évekkel korábban. Erdőfüle terjedelmes erdősségeiben csend honol, mintha megszűnt volna az élet. Az erdőfülei Pisztrángosnál, ha bár befagyottak a medencék, a tél nyugodt, csendes és haltalannak tűnő vizein néha elárulják magukat a pisztrángok, még akkor is, ha alapvetően főként a meder közelében tartózkodnak. Mostani téli látogatásunk célja egészen különleges, mivel a pisztrángtenyésztés egy olyan fázisát tudjuk megnézni és megmutatni, amivel nagyon kevesen találkozhatnak. Házigazdánk, Nódasz Kurtu Szabolcs, a pisztrangászat vezetője kalauzol minket e különleges világban. Nem egy olyan dolog, amit az ember nap mint nap lát. Ami esetleg, hogyha van olyan elvetemültebb horgász, aki annyira ismeri a halfajt, a pisztrángot, hogy ívásba meg tudja lesni a patakba. Na, tehát ezt is csak azok tudják, akik tudják, hogy hol vannak az ívóhelyek a pisztrángnak. Akkor ő neki lesz egy fogalma róla, hogy az hogy működik, de ez direkt olyan kell legyen, aki ezt szereti, a pisztráng horgászatot. Ez a vízi világ, ez egy egészen más világ. Tehát az nem a mi létterünk, hogy úgy mondjam, ez egy másik világ. Pisztrángnál szerencsénkben már nagyon jók a másodlagos nemi jellegek kijönnek, ami azt jelenti, hogy nem csak az ivarnyílásról tudjuk megmondani, hogy az éppen egy nőstény vagy éppen egy bak, hanem a testi elváltozásokról is. A nőstény az nagyjából marad ugyanolyan formájú, meg testalkatú, mint egész évben. A bakkok viszont kijön rajtuk egy más színezet, sokkal jobban megvörösödnek a szajblingok, azoknak egészen vöröses lesz a hasuk, megnyúlik a fejük, tehát egy ilyen erőteljes háromszög alakú lesz a baknak a feje, és ami jellegzetes a lazacfélékre, pisztrángfélékre, hogy lesz az alsó állkapcsa egy ilyen kampós alakot fog felvenni. Tehát lényegében így kell elképzelni, lesz az alsó állkapcsa, az így fel, neki nő az orrának. És egy kicsit úgy megpúposodik az egész hal. Azt jól meg lehet különböztetni, szerintem akárki, mikor meglássa, és elsőre megmondjuk, hogy ez ilyen, meg az olyan, akkor az egyből fogja tudni, melyik a bak, melyik a nőstény. Itt megállok egy annyira, hogy kicsi szaknyelv, a nőstényeknek mondjuk azt, hogy ikrások, a bakoknak mondjuk azt, hogy teljesek. Mivel mikor fejünk, akkor ugye a sperma, mi, hogyha tejet fejnénk ki a halból, azért mondjuk azt, hogy teljesek, akkor itt az, hogy ne keveredjen össze senki majd, mikor azt mondom. Az egész szaporítás, meg tenyésztés az anyaállománnyal kezdődik, tehát kell legyen egy jó egészséges, válogatott anyaállomány ahhoz, hogy egy minőségi szaporítás, minőségi ivadéktermelést tudjunk előállítani. Ezt az anyaállományt válogassuk minden évben a saját termelésünkből, ami azt jelenti, hogy a nagyobb termetőeket, meg az egészségesebbeket, meg a szép színezetűeket válogassuk. Tehát itt van egy minőségi, meg egy esztétikai szempont a válogatásban. Megtörténik olyan is, hogyha vérminőséget akarunk frissíteni, akkor más pisztrángosoktól szerzünk be vagy nőstényt, vagy bak állományt. A szaporítás a pisztrángféléknél az általában ősszel történik. Ez elől kivétel a szivárványos pisztráng, amit mi nem tartunk, annak van olyan faja, amelyik tavasszal szaporodik. A szaporítás általában október utolsó hétvégéjétől november végéig majdnem addig tart. Ez azért, mert nem mindegyik nőstényben van ugyanakkor ikraérés. Az ikraérést több dolog befolyásolja. Az ikraérést legfőképpen a vízhőmérséklet befolyásolja, de befolyásolja például az ívató ajzat is, hogy milyen az ajzat egy tónak. Ez lehet, hogyha kavicsos, homokos, akkor az őt már készteti a szaporodásra, mivel a patakba is, ahol lerakják az ikrákat, az egy kavicsos, homokos ajzat kell legyen, hogy ő tudjon fészket várni magának, és oda leteszi az ikrákat. Na most mi mesterségesen szaporítunk, ami azt jelenti, hogy a kézzel kifeljük az anyahalakból az ikrát, ezt erre utána ráfeljük a
teljesekből a tejet, a spermiumot, ez pedig tehát ez aktiválódik, a spermiumok aktiválódnak vízzel, és azt egy tálba, tehát úgy kell elképzelni, hogy 3-4 nőstényt, attól függ, hogy mennyi ikra mennyiséget adnak, belefejünk egy tálba, azután ráfejünk ugyanannyi számú bakkot a jó megtermékenyülés érdekébe. A szakirodalom az 3 nőstényhez 1 bakkot ír, viszont én szeretek ugyanannyi tejest ráfejni az ikrára, mint amennyi nőstényt fejtem bele. Ez az egyik legkritikusabb lépése a szaporításnak, a megtermékenyítés, az effektív megtermékenyítése az ikráknak, mivel ha teszem fel, egy perccel később kapja az ikra a spermiumot, akkor már lehet, hogy az egyetlen kis lyukacska vagy kapu, ami van az ikra falon, az bezáródott, és nem tud bemenni a spermium megtermékenyíteni a petesájtet. Az ikra, azt úgy kell elképzelni, hogy ez egy nagy-nagy petesájt, amelyik dupla falú, tehát úgy mondják, van egy membránja. Ez a membrán az anya testébe, mikor benne van az ikra, az ikrának a 2 fala, a belső membrán meg a külső fala, az egymás mellett van, szorosan. Mihelyt az anyából kijön, kifejjük az ikrát, és megtermékenyítjük spermával, akkor utána rátesszük a vizet, és ez a víz, ez beindít az ikrába egy duzzadást. Az ikra külső fala és a belső fala a membrán között víz kezd bemenni a 2 fal közé, mivel csak egyetlen egy lyukacska van, ahol be tud menni a spermium az ikrába megtermékenyíteni, hogyha az a víz a 2 falat szétnyomja, és ezt a lyukacskát bezárja, hogy az ikra legyen zárt egy biztonságos környezetbe. Hogyha ezt mi lekéssük megtermékenyítéskor, nem időbe tesszük rá a spermiumot az ikrára, akkor valószínű, hogy nem lesz jó a termékenyülésünk. Általában a halaknál a spermium, a hímivarsájt az általában 1 percet aktív. Pisztránknál ez több perc is lehet, viszont ezt úgy csináljuk mi, hogy 3-4 halnál, maximum 5 halnál többet nem fejünk egy tálba. Ez úgy nagyjából 2-3 perc, 5 perc alatt le van fejve ez a pár hal. Erre tesszük rá a tejest, és már adjuk is hozzá a vizet, hogy aktiválódjanak a spermiumok, hogy ússzanak bele, menjenek be a petesájtekbe, hogy termékenyítsék. Miután az ikrák megtermékenyítésre kerültek, hagyjuk egy kicsit akklimatizálódni az inkubátorbeli vízzel. Ugye a patakvízből veszük ki az anyahalakot, abból fejünk. Általában, amikor fejünk, akkor a patakvíz hidegebb egy pár fokkal, mint a inkubátorházbeli forrásvízünk. Beletesszük a tálakot a ikrákkal ezekbe a forrásvízbe, ott akklimatizálódik egy 5-10 perc alatt, és akkor utána kimossuk, jól kiöblítsük, hogy ne kerüljön bele szennyezettség a keltetőtálcákba, vagy a fiókokba. Oda beletesszük, és akkor onnantól elkezdve 450 napfok kell összeadódjon ahhoz, hogy nekünk a kicsi halunk elkezdjen kikelni. Ez a 450 napfok, ez egy mértékegység, ami lényegében abból áll, hogy minden nap le kell mérni a vízhőmérsékletet, amiben van az ikra, azt össze kell adogatni, és mikor kijön nekünk a 450, akkor van a kis hal megérve a kikelésre. Na most pisztráng inkubációnál többfajta keltetőrendszerről beszélhetünk. Például ez, amit én most itt használok, ez egy ilyen tálcás keltetőrendszer. Ennek az a lényege, hogy a tálcák fiókszerűleg rendezkednek el egyik a másik felett. A víz az többször lesz lényegében újra hasznosítva. Ez a keltető rendszer, ez nekem 8 tálcás, tehát 8 ilyen fiókszerű tálcám van. A legfelsőbből folyik a víz lefelé mindegyiken keresztül a legalsóig. Tehát ugyanabban a vízmennyiséggel ki tudok keltetni körülbelül 100 000 kis halat egy ilyen keltető szekrényben. Itt most, amit látunk, ezek az ikrák,
Ezek még nincsenek kifejlődve teljesen, nincsenek oda készülve a keléshez. Kell nekik még körülbelül másfél-két hét, amíg megpattannak az ikrahéjacskák, és kikelnek a lárvák belőle. Ezeket is napi szinten takarítani kell. Nagyon fontos, hogy ne legyen benne elhalt ikraszem. Vagy egy koraszülött mal van ezek között is, amiket én látok. Ha rá tudsz közelíteni jól, akkor látszódnak benne a kis halak az ikraszemekbe. Ezek az ikrák november közepek körül voltak fejve, talán november 14-én, 16-án. Eladásra is szaporítunk, a pluszot mindig eladjuk. Sebespisztránkból az, amit tudatosan szaporítunk, eladásra is, itt a telepítések jönnek szóba. Összedolgozunk egy pár erdészettel, meg vadász-horgász egyesületekkel a telepítések kapcsán. A sebespisztráng ivadékok azok ugye őshonos fajta, ami pirospettyes népi nyelvezette. Azt kötelezi az állam minden olyan szervnek vagy egyesületnek, akiknek patakok vannak a kezelésébe, kötelezi az újratelepítéseket minden évben. Itt együtt dolgozunk például a Csíkszeredai Vadász-horgász Egyesülettel, ők nagyon sokat telepítnek tőlünk, meg Hargita megyei vidékfejlesztési egyesület. Velük is együtt dolgozunk, ők is sok ivadékot szoktak elvinni minden évben. Itt a környéken telepítünk a Bodvai patakba, meg ott, amelyik patakok még hozzátartoznak, aztán van 4 patak is, amelyikben minden évben telepítnek. Most amit látunk, azok sebespisztráng ivadékok, ez még lárva, ennek még lárva a neve, már amikor az ikrából kikel, akkor még nincsen teljesen kifejlődve neki az emésztőrendszere, hanem a szikzacskóból táplálkozik, a hasán levő zsákocska, az tápanyagot tartalmaz, az a narancssárga. Mikor azt a tápanyagot ő megkapja az ikrából, és az a szikzacskó, mikor felszívódik, akkor alakul neki teljesen ki az emésztőrendszer, a gyomorrendszer, akkor veszi a kishal az első levegőt, avval tölti fel a légzsákját, és ez az első levegő indítja be neki a gyomor működését. A szikzacskó az már az ikrában is jelen van, tehát ezek a tápanyagok mind jelen vannak az ikrában. Ezt az anyahal termeli bele az ikrába, tehát lényegében az ikra az egy nagy petesájt, úgy kell elképzelni. És ennek a petesájtnak a része az a tápanyag is. Ennek a tápanyagnak a természetben az a jelentősége, hogy mikor kikel a kishal, általában a patakokban úgy március elején, akkor ugye még a patakban nincsen neki tápanyag, tehát nincsenek még fitoplankton fejlődések, vagy nincsen zooplankton. És akkor mire felszívódik a hasáról ez a tápanyag a kishalnak, a lárvának, körülbelül április közepe van már, és akkor már van a vízben elegendő táplálék ahhoz, hogy ő tudjon enni és fejlődni. Már most itt, ami látható, ez a fehér ikraszem, ez egy meg nem termékenyült ikraszem, tehát a fejéskor nem lett megtermékenyülve. Ebben nem is történt embriófejlődés, ez azért van elfehéredve, mert amikor elhal az ikraszem, akkor kicsapódnak a fehérjék a szikanyagból. Erről lehet tudni, hogy egy ikraszem meghalt. Ami egyéb látszódik még itt, ez a bogocska, ezek ikrahéjak, amiből kikelt a kishal, és sajnos, hogy az ikrahéjakot megtámadja egy fajta penészgomba, az pedig így összecsomókásítja őket. Ezeket naponta takarítjuk, naponta kiszedegessük ezeket az ikrahéjacskákat. Ezek most azért maradtak benne, már esélyt adunk azoknak az ikráknak is, amelyik rátapadt erre a bogra,
hogy keljen ki. Miután kikel a kishal, az ikrahéj rajta marad ezen a penészbogon, és akkor azután vesszük ki majd azt a bogot. Esélyt adunk annak a kishalnak, hogy maradjon meg ő is. Az ivadékok azok ott bent fognak lenni az inkubátorházba, előnevelő medencékbe egészen március-áprilisig. Onnan kikerülnek nagyobb előnevelő medencékbe, mivel már nem férnek ott. És a nagy medencékbe, tehát a már nevelő medencékbe olyan május vége körül kerülnek ki. Ez attól függ, hogy milyen vízünk van, mivel tudunk gazdálkodni, hogy nőnek, hogy esznek, hogy nőnek. Ezek körülbelül 2-3 hetes kikelt sebespisztráng lárvák. Ha jól megfigyeljük, akkor lehet látni közötte olyanokat, amelyek jóval nagyobbak, mint a mások. Ez azért van, mert amelyek nagyobbak, azok öregebb anyáktól lettek fájva. Minél nagyobb az anyahal, meg minél idősebb, annál nagyobb ikraszemeket termel, azért, mert annál több tápanyagot tud belejuttatni az ikraszemekbe. Azok, amelyek kisebbek, azok első ikrás anyáktól származnak, általában azok gyengébb minőségű ikrát adnak, viszont így lássuk mi meg, hogy melyik anya az, amelyik tenyészthető minőségű kis halakat fog nekünk termelni. Nekünk a fő halfajunk az egyelőre az a pataki szajbling, ez egy olyan pisztránfajta, amelyik Észak-Amerikából származik, ott őshonos. Az 1800-as évek környékén telepítették be Európába tenyésztési szempontból. Sokkal tenyészthetőbb, mint a sebespisztráng. A sebespisztrángnak élete során megmaradnak a vad jellegei, nehezebben tápra szoktatható, rosszabbul táplálkozik, félénkebb sokkal, az emberi közelséget nem bírja. Itt szajbling ivadékot láthatunk, szajbling lárvákat. A pataki szajblingot, ha megfigyeljük, akkor méretbelileg kisebbek, jóval, mint a sebespisztráng lárvák. Jobban is összebújnak, meg annyira nem stresszesek, nem félnek annyira az embertől. Kisebb a szigzacskójuk, ami azt jelenti, hogy hamarabb kezdnek el táplálkozni, egy olyan 1-2 hét különbség van, és sokkal jobban tápra szoktatható. Azt arról veszük észre, hogy ők már készek a táplálkozásra, meg elindult az emésztőrendszerük, hogy felemelkednek a víz közé, keresik a táplálékot. Akkor kezdjük el az első csipet, tápokat beszórni nekik, hogy kezdjék felvenni a tápnak a szagját, és kezdjék el vadászni lényegében a vízfelületre rászolt tápot. Ami még nagyon lényeges itt az inkubátorházban nekünk az, hogy a vízünk az forrásvíz, konstans 7 fokos, ami egy elég jó hőmérséklet a pisztránkeltetéshez. Se nem túl meleg, se nem túl hideg, pont megfelelő. Patakvizet majd csak akkor eresztünk rájuk, mikor kezdnek táplálkozni, és úgy veszük észre, hogy nem elég annak a halmennyiségnek a víz, ami van egy-egy medencében. Annyit mondanék még el, hogy egy ilyen keltető tálcában van körülbelül 12.500 darabikra, mikor lefeljük, ezeknek ki kell körülbelül 80%-a. Egy ilyen előnevelő medencécskébe pedig olyan 20-25-30 ezer kis halat tudunk tápra szoktatni, utána pedig majd osszuk őket nagyobb helyre, mert akkor már kinövik. Volt nekem praktikásom a Szent István Egyetemről is, Magyarországról. Akkor voltak még, segítettem egyetemistáknak megírni a államvizsgát szakmailag. Akkor minden évben jön a Szapiencia Egyetemről, Szentgyőről az erdészeti kar. Egy napot itt eltöltnek, egy kicsit így gyakorlatilag megnézik, hogy működik egy pisztrángtenyésztés. Vannak érdeklődők. Sok óvoda jön, óvodás csoportokat fogadunk, nagyon sokat, kisiskolás csoportokat, úgy elmagyarázzuk nekik, hogy működik ez az egész. Itt ha ráközelítesz, akkor itt van egy olyan kis hal, amelyik éppen most bújik ki az ikrából, feje még bent van, általában a farokkal
jönnek világra, lábbal lényegében. Persze van olyan is, amelyik fejjel bújik ki, de azoknál nagyobb a mortalitás. Itt van ő, hogyha le tudod filmezni. Ott középen. Ők most kezdtek el kelni 2 napja. Még egyszer meg tudod mutatni? Na, hova lettél? Itt vagy valahol. Ott van. Hopp. Látod? Vagy így. Várjál csak így. Benne van most a pipettában. Nem tudom, mennyire látszik benne. Meg kell szokni, meg kell tanulni és meg kell érteni, hogy a farm az nagyon természetfüggő, és akkor annak úgy kell gazdálkodni, ahogy engedi a természet. Valamennyire ezt együtt kell élni a természettel. Ez egy életforma. Ez 0-24. Itt nincs szabadnap, nincs ünnepnap, ez állattartás. Tehát ez ugyanaz, mint aki teheneket tart. Csak egy kicsit komplikáltabb a szakma, kicsit nagyobb szakértelmet igényel talán.